boldog volt, csak egy szoborított el. Ritkán láthatta a távolban élő menteleit. December vége felé járt az idő. Gyermekek hada várta figyelmetlenül a Szent Karácsony eljövetelét. Amikor a szülei megkérdezték Nóri, ez volt ugyanis a leányka neve, mit szeretne karácsonyra kapni, ő így felelt. Nagyon örülnék egy babának és sok-sok könyvnek, de a legjobban arra vágyom, hogy láthassam a nagyszüleimet. Törték a fejüket, Nórika szülei hogyan is mondják meg a kislányuknak, hogy nagymamáik és nagypapáik még hosszú hónapokon át nem láthatja. Nem akarták elszomorítani, csak ennyit válaszolta. Nórcsika, a Jézuska biztosan hoz már neked egy szép babát, és nagy örömmel hagy majd a könyveket, és talán még más is. A kislány másnap a kertben játszott a kisebb futbóban, mivel anyukája a lábúj játszott a feje tüskei feloltottette. Lábacskáit és karjait mozgatva, üzenetben a hóangyalt rajzolt, majd óvatosan felállt. Ránézett nőgére, és vágyakozva iszolt. Ó, de jó is lenne a gyakor, ha tudnál nekem segíteni. Abban a szent minutumban a hóangyal életre kelt, és a meglepő kislány elé állt. Szervusz, Nóri! Hallottam a kívánságomból, és szeretnék neked segíteni. Barátkártyájával néhány kört rajzolt a levegőben, a gyíkról tettem. Látod ezt a barátkocik? Ha felülsz rá, becsukod a szemedet, és néhányat pedálozol, már is ott leszel, ahol szeretnél. Nóri füligérő szájjal megköszönte az angyal segítségét, és már is felpattant a barátkocikájára. Először csak kétszer egyre pedál, és már is Nóriában élő nagyszüleimért járnak. Szervusz, Nórika! A sok-sok puszi, ölelés, de meg a fincsi almáspite után újra a brillára kattad, de most megszemekézünk. Csukott szemmel ötször is megtekelte a fedelt. Amikor kinyitotta a szemét, erdélyi mamája és papája átelőtte. Mintha csak várták volna, finom sajtos fogácsával és citromos teával kínálták meg. És találkozom rá, köszönöm a kárt! Elég látom! Gyerünk, csuzsodnál szemét! Élvezetes találkozás után, amikor haza kellett indulnia, nagyszülei hosszatlan mitegettek volna. Nórika, Nórika ágytan hóvó kislánynak nem fázott. Nóri lelkesen mesélte, mi történt vele. Anya, apa, képzeljétek, a nagy éjtel jártam. Közben éppen zsebébe tette a fogácsai utolsó barátját. Vagy pengő cimbalom. Legyen már profitáló tehetségem, ismerjen már az összes titkokat és minden tudomány, legyen akkor a hitem, hogy hegyeket mozgassak. A szeretet nincs bennem. Mit sem érek, osszam el bár egész vagyok a szegényeknek, s vessem oda testem gyerekesnek. A szeretet nincs bennem, mit sem használ nekem. A szeretet türelmes, a szeretet jóságos, a szeretet nem féltékeny, nem kérkedik, nem gőgősködik. Haragra nem gerjed, a rosszat föl nem rója. Nem örül a gonoszsággal, de együtt örül az igazsággal. Mindent elgyűl, mindent elvisz, mindent remél, mindent elvisel. A szeretet soha el nem tudik. A profétálás megszűnik, a nyelv
hallgatnak a tudomány elenyésztését.